Hello. Hello és sziasztok. Nem tudom, hogy működik-e a dolog. Ezt leveszem, már most még nem kell. Lorem ipsum is simply dummy text of the printing and typesetting industry, lorem ipsum hash. Being the industry's standard dummy text ever since the 1500s when an unknown printer took a galley of type and scrambled it to make a type specimen book it hash show. Ezt leszknésetolom. Egy hangulatjeled van Robi Zoli Twitch előfizetés ajándékának köszönhetően. Várj, előfizetés ajándék? Mert azt is feliratkoztál a saját magadnak ajándék, vagy volt? Nem értem. Minden esetre köszi, Robi. Értem. Egy ilyet be tudtam küldeni. Pride Dragon. Twitch Beats Reward. Nem tudom, ezt engedtem most így a Twitch ilyen izének. Ezt írta, hogy azáltal, hogy te feliratkoztál, kaptam egy ilyen imótot. Jaj, Stream with Pride. Aha. És akkor ezzel valami ránlokkolva lett. Oké, jó, mindegy. Hello, sziasztok. Nem tudom, mennyire tűnik fel a dolog. Nincs fölöttem vizuál. Ennek egyébként nagyon egyszerű oka van, mert nincs. Én nagyon halvány egyébként még ott vannak a szövegek. A helyzet az, hogy a hétfői nap folyamán végül is elromlott a külső HDD-m, amin hát voltak adatok. Őszintén szóval, ami végigment folyamat, nem akartam elhinni egyébként, hogy ez nem is az, hogy ez most velem történik meg, mert jó, tudom, ez a Murphy törvénye, mert hogy ami elromolt, ez el is fog romolni. Annyit kell tudni, nekem soha semmi Winchesteres dolgom, soha semmi nem romlott el. Életemben most először vagyok ilyen helyzetben, úgyhogy abszolút még én is csak így próbálom felfogni a helyzetet. Hogy mi történt? Na, kezdjük a legelejéről. Márciusban vettem egy külső HDD-t. Most ez a Western Digitalnak a MyPass-portja. Annyit kell tudni, hogy ez az előző, az előtti, a jelenlegi előtti Winchesterem volt, ez kb. Másfél évig volt meg nekem, és sem baja soha nem volt. Na most ugyanilyenből van nekem most kék, ami ugye elromlott, de hogy ugyanez a típus. Nem tudom, hogy biztos, hogy láttatok már ilyet, ezek az ilyen színes szagos külső Winchesterek, az 1 terabájtos, ez is, meg ugye a másik is, ami most elromlott. És szóval az a lényeg, hogy márciusban megvettük, akkor ugye elkezdtem használgatni, ez március elején volt, és körülbelül március közepén volt az, hogy akkor ugye karanténba kellett vonulni, és a munkahelyről átmásoltam fájlokat erre a saját kis vinyomra, hogy itthon tudjak velük ugye dolgozni. Ez ugye akkoriban nem tudtam, hogy meddig leszünk így karanténba, vagy legalábbis otthonról dolgozva. Ez ugye egészen 3,5 hónapig tartott. Nem kell, Robi, kaszi, rajta vagyok az ügyön, már intézem a dolgot, mindjárt erről is beszélek. Köszönöm szépen mindenféle felajánlás, segítséget, már folyamatban van a dolog. Szóval a lényeg az, hogy ami történt, hogy ugye ez az, hogy hazahoztam a fájlokat, és gyakorlatilag ezen is dolgoztam 3,5 hónapig. Tehát nem csak a munkahely, hanem minden cuccam ezen volt az utóbbi
gyakorlatilag március óta. És ugye június végén, június utolsó hetében mentem vissza a munkahelyre, és úgy van, hogy magammal vittem ezt a Winchestert, hogy na majd én ezt átmásolom a benti dolgokra, csak hogy bent a munkahelyen nem volt hely arra, hogy én ezeket felmásoljam. Úgyhogy igazából így vittem magammal kb. egy hétig, vagy hát majdnem másfél hétig gyakorlatilag, vagy több, most nem tudok számolni, na mindegy. Szóval vittem magammal a kis Winchesteremet. Egy ismerősöm azt mondta, hogy elvileg mivel mozgó alkatrészek vannak benne, ezért az nyilván nem nagyon szereti az utazást, de nem tudom ez mennyire igaz vagy se. Igazából akiknél most szervizeltetem, a Pali azt mondta, hogy egyébként ennek semmi relevanciája nincsen, tehát tök minden, meg hát amúgy is ezek arra valók, hogy ugye lehessen oda visszavinni, na mindegy. Szóval ugye fizikai problémája nincsen a külső HDD-nek, tehát semmiféle, nem ejtettem le, nem karcolódott meg, nem állt bele a tű a mágnes szalagba, meg semmi, tehát igazából semmi fizikai problémája nincsen a külső HDD-nek, függetlenül attól, hogy most ezt vittem vagy se. Mindegy. Lényeg az, hogy szóval ezt kb. Egy hétig így viszegettem magammal be a munkahelyre, hogy ezen tudjak még valamennyire dolgozni, ugye tudjam folytatni a kis projektjeimet. És egyébként pont ezen a héten kerítettem volna ennek időt, hogy akkor na majd itt átmásolgatom a dolgokat, de hát igazából ez nem történt meg ilyen szempontból. Hétfőn bementem reggel, csináltam ilyen kis photoshopos, grafikus dolgokat, ezen a HDD-n, tehát hogy, vagy nem ezen, ezen a kis külső HDD-re mentettem fájlokat, Photoshop fájlokat, képfájlokat, megnyitottam, áthúztam, tehát egy csomó mindent, tehát gyakorlatilag dolgoztam ezen a HDD-n, és egyszer csak kitalálta, hogy akkor úgy elromlik. Vagy legalábbis nem is az, csak hogy az történt, hogy a munkahelyi mappámat, mert úgy van, hogy úgy nézett ki a mappa rendszerem, hogy volt a saját cuccaim, volt a munkahelyi, meg még egyéb ilyen kisebb mappák, amik szintén a saját cuccaim, csak azok ilyen szeparát dolgok voltak, de ugye a lényeg, a két lényeg ugye a saját cuccaim, meg a munkahelyi. És a munkahelyi az körülbelül ilyen 170-80 sok gigák egyébként, mert nyilván annyit eleve sokat is elhoztam, tehát ilyen több 10 gigákat elhoztam a karantén előtt, és meg ugye rá is dolgoztam, még ugye videókkal, képekkel, grafikákkal, mindennel, na mindegy. És az a lényeg, hogy a munkahelyi mappámat egy ponton valami nem tudtam megnyitni. Duplán rányomtam, és kiírta azt, hogy a fájl vagy könyvtár sérült, vagy nem olvasható. Ez a hiba üzenet jött ki. Hát innen indult egy picit a pánik. Először átadtam egy másik kollégámnak az ő gépére, hogy nézzem már meg, hogy esetleg ez csak nálam egy ilyen hiba a Windows-on belül, vagy ilyesmi. Nyilván újraindítottam a gépet, tehát egy csomó mindent megcsináltam, és mindig a hiba az jelen volt. Nálam is mindenhogyan. Úgyhogy először az ötletem volt, hogy akkor átírom a partíció betűjelet, hogy hát ez kicsit ráfrissít. Mert egyébként azt hozzá kell tennem, bocsánat, hogy csak ezt a mappát nem tudtam megnyitni, minden más mappát, fájlt körülöttem, mindent meg tudtam nyitni, csak ezt az egyet nem. És először átírtam a partíció betűjelet, tehát hogy mit tudom, erről átraktam J-re, azt hiszem. Ez nem segített, visszaraktam J-ről erre, és akkor utána eszembe jutott az ötlet, hogy ugye van a Windowsnak ilyen beépített ilyen meghajtó javítója, úgymond, és amikor visszaállítottam a partíció betűjeletet, akkor ugye ilyenkor újra frissíti, tehát olyan, mintha úgymond kihúztad volna és beraktad volna újra ezt a külső HDD-t, és ilyenkor felajánlotta azt az opciót, hogy látja, hogy valami hibája van, ezért lefuttatna egy javítást. Rámentem, javítás, körülbelül ilyen, szerintem egy 2 másodperc volt, így tak, így gyakorlatilag végigfutott az egész. És oké, megtörtént, visszamentem a Winchesternek a felületére, és meg tudtam nyitni a mappát. Tökre megörültem, mondtam is többieknek, hogy yes, ez az működik, meg izé. Hát az első furcsaság, ami szembe jött velem, vagy amint megnyitottam a munkai mappámat, az egyik azon belül ilyen fájlmappa programfájlként volt kezelve. Mert úgy van, hogy én úgy szoktam, nekem olyan a nézetem, hogy én típusonként csoportosítom a dolgokat,
tehát ugye van, mit tudom én, PDF, JPG, fájlmappa, tehát ezt a Windows automatikusan megcsinálja, hogy jobb-klik, csoportosítás, és akkor típus szerint, én ugye így szoktam nézni, meg ugye a nézet, ugye a nagy ikonok, hogy legalább lássam is, hogy mi a franc van. És azt vettem észre, hogy ez alapján a csoportosítás szerint, ugye vannak a fájlmappák, és fölötte volt szintén egy fájlmappa, ráadásul egy ilyen fontosabb projekt, és akkor tehát kvázi úgy kezelte valamiért a rendszer, mintha ez egy exe file lenne. Rágyomtam duplán, és kiírta, hogy milyen programot szeretnék kiválasztani arra, hogy futtassam ezt a programot. De hangsúlyozom, ez egy file mappa, benne fájlokkal, stb. Nem is értem, hogy na mindegy. Már eleve itt kezdődött, ilyenkor éreztem azt, hogy hát itt ez nem tűnik túl jónak. Úgyhogy szúrópróba szerűen így belenézegettem különféle mappákba, és szomorúan tapasztaltam azt, hogy egyrészt a lényeg az, hogy volt egy olyan mappám, ahol ilyen kis prezentációs sablonokat hoztam létre különféle ilyen emberkéknek, és ugye ezeknek az emberkéknek van ugye, tehát ezeket az emberkéket külön mappákba raktam, és nyilván a mappák neve az ő nevük volt. És észrevettem azt, hogy itt relatíve sok név volt már akkor, amikor ezen a projekten dolgoztam, és így látszólag úgy soknak tűnt, tehát hogy ilyen rendbennek tűnt, de közben mégse. Meg eleve így hiányoztak ilyen innen-onnan indexképek ugye a mappából, tehát hogy ugye a mappa szoktam mutatni, hogy milyen fájl van benne, főleg, hogyha valami képi fájl, akkor azt így mutatja, hogy így benne van, mint egy ilyen lap, úgymond. Tehát mint egy PDF dokumentum, prezentáció, vagy egy kép, vagy ilyesmi. És akkor innen a mappákból hiányoztak ezek az kis indexképek, tehát egy üres mappa ikont mutatott, és először belementem az egyik mappába, és rámentem a prezentációs sablonra, megnyitottam, a PDF, vagy a PowerPoint megpróbáltam megnyitni, és kiírta, hogy javításra szorul, mert egy hibás a fájl. Rányomtam, hogy javítást nem oldotta meg, ezt még eljátszottam még 3 másikkal, és akkor úgy voltam, hogy jó, akkor keresek egy nevet, akire emlékszem, hogy 110%, hogy ott kéne, hogy legyen, és nem volt ott. Ekkor jöttem rá, hogy oké, akkor azok szerint ez valahogy eltűnt, vagy elveszett, vagy nem tudom. És elkezdtem még más szúrópróba szintű mappákba belenézni. Voltam be már őszintén, szóval bele sem mertem nézni. Volt egy olyan mappa, ahol egy cégnek készítettem még bőven itt a karantén időszak alatt egy teljes csatorna vizuált, tehát indexkép, csatornakép, outro, meg minden franc, de a lényeg az, hogy ez nyilván Photoshop, After Effects, Premiere Pro, meg nyilván a készfájlok, azoknak is különféle variáció, tehát egy relatíve sok fájl kellett volna, hogy abban a mappában legyen, és semmi nem volt benne abban a mappában, 2 darab zip volt benne egyébként összvisz, amik ráadásul ilyen ősidők előtti zippek, ráadásul ilyen semmilyen zippek voltak, és ennyi maradt meg. Sőt, nem volt benne semmi abban a mappában, de úgy képzeljétek, egy teljes csatorna vizuálnak, így az összes végterméke és projektfájl az így puff, így semmi, így eltűnt. Itt már egyébként egyre jobban elöntött úgymond a pánik, nem tudom, ezt hogy szokták mondani. Még egy mappába belenéztem. Most nem tudom pontosan még, hogy volt, mint volt, de minden az a lényeg, hogy még mielőtt rányomtam volna a javításra, ezt kicsit most tekerjük vissza az időt, szóval amikor még nem tudtam megnyitni a munkahelyi mappát, akkor jobb klikkeltem rá, tulajdonság, és azt írta a mappára, hogy 0 byte. Annak ellenére egyébként kiírta az index, tehát mutatta az index képeket, de mégis a mappára azt írta, hogy 0 byte, tehát nem is lett volna benne, de mondom, ez ilyen több 100 gigányi anyagos mappa volt. És akkor úgy van, hogy kimentem a meghajtó nézetre, és ott láttam, hogy a foglalt területek megvannak, és hogy ott megnéztem a meghajtón, és kb. 240 GB, az le volt foglalva, egyébként tök valid volt, mert kb. Ilyen 180 plusz megabyte volt a munkai mappa, illetve a körülötte lévő dolgok is ilyen 30-40, szóval ilyen kinda okénak tűnt, hogy oké, kb. Ilyen 239 vagy 8-as, nem tudom pontosan mindegy, felkerekítettem 240-re, annyi gigabájt le volt foglalva, tehát hogy le volt foglalva neki a hely, ergo nem tűnt el, tehát nem törlődtek a fájlok, de ott voltak a mappánál. Na mindegy. És az a lényeg, hogy ugye láttam, hogy nincsenek meg különféle fájlok,
illetve nyilván volt ez a bug is, hogy egy mappát ugye exeként kezelt, és a lényeg az, hogy kimentem egyből a meghajtó nézetbe, meg kíváncsi voltam instant arra, hogy oké, hogyha ezek eltűntek, akkor most még tehát látszólagosan tűntek el, vagy ténylegesen eltűntek a merevlemezről, és sajnos ténylegesen eltűntek. A 239 GB-ból maradt 171, kerekítve kb. 70 GB-nyi anyag, most jó, 68, most tök mindegy, hogy számolunk, a lényeg az, hogy 70 GB-nyi anyag az így puff, így eltűnt. Így 2 másodpercnyi Windows javítás hatására így puff, így eltűnt 70 gigabyte. Az sok. Ráadásul a saját fájljaim közül is relatíve több minden nincs is meg, mint mappa. Többek között egyébként a most keddi videóm, ugye a top 100 magyar videós, az a mappa, mintha nem is létezett volna, eltűnt. És egyébként úgy képzeljétek el, hogy amikor lerendereltem a videót kvázi ilyen vasárnap éjfél után valamikor, tehát már hétfő hajnal volt úgymond, vagy éjszaka, és amikor kirendereltem, akkor még gondolkodtam is azon, hogy majd munka után föltöltöm, ráérek meg ilyesmi, hogy ő is csak kedden kell kirakni, de végül meggondoltam magam, úgy voltam, hogy jó, akkor esünk túl rajta, úgyhogy még akkor abban a pillanatban feltöltöttem a videót, úgyhogy még ez egy mázli, hogy felraktam akkor a videót, mert egyébként nem lett volna videó, hogyha ezt nem tettem volna meg. Bocsi, egyébként közben a csetet olvasom, elnézést, hogy eldomáltam az időt, nagyon elkalandoztam, bocsánat. Tudtam, már nem észre, akkor még szeret. Hello, sziasztok, szia Peti. Megnézte az Instát, oké, a Discordot, a Vodot is, majd ez van a címben, oké. Linuxon nézted, már nincs a Linuxom. Dani megnézte a Vodot. Azt írja, oké, Robi ki volt, jó, igen. Te helyreálltatok, ezzel nem szeretem Windows Repair, tehát igen, Noctus, Hali, hello Noctus. Szóval, eltűnt 70 giga anyagom. Őszintén szóval azóta nem is mertem megnyitni sem, sőt nem is mertem nagyon használni. Annyit csináltam ugye, hogy a munkahelyen bent csináltam egy biztonsági mentést, egy ilyen külön elszeparált munkai... tehát van egy a munkahelyen bent külön erre vonatkozóan, tehát a biztonsági mentéseknek Winchester, és arra rá mentettem a megmaradt munkahelyi dolgaimat. Annyi az egyetlen mázli, hogy nyilván a karantén alatt csak a Google Drive-ot tudtam használni, úgyhogy gyakorlatilag minden fönt van a felhőben. Tudom, hogy az se egy életbiztosítás, de még mindig jobb, mint a semmi. Úgyhogy szerencsére szinte minden projektem fönt van. Úgyhogy nincs minden annyira veszve. De hát nyilván azért még így is el vannak tűnve dolgok innen. Őszintén szóval még nem térképeztem föl, hogy mik nincsenek meg. Nyilván ez majd folyamatában fog kiderülni. De most eddig még tudtam dolgozni, mert megtaláltam mindent, szóval annyira azért nincsen hatalmas nagy gond. Illetve nyilván maximum újra csinálom, vagy helyreállítom azt, hogyha valami olyan dolog. A saját cuccaim kapcsán viszont nem tudom, mi van. Őszintén szólva azt, hogy én vissza tudtam hozni az intrót, meg itt van a szünet animáció, a vége, meg ugye maga az áttűnés, de például itt fölöttem, ugye mi volt a kis vizuál, az például nincs is meg. Tehát például az el is tűnt. Elvileg a Photoshop file megvan, úgyhogy még majd azt megnézem esetleg, hogy még egyetem megnyitja, mert meg tudja nézni. Igen, azt egyébként nem fejeztem be, hogy a lényeg az, hogy... Szóval a munkahelyen csináltam biztonsági mentést a munkahelyi dolgaimra, amik megmaradtak, illetve én ugye, ahogy hazahoztam még a Winchester-t, arra a maradék 20-valány gigáról szintén átmásoltam a saját gépemre a dolgokat, úgyhogy valami megvan, valami nincs. Igazából amiatt így kifejezetten aggódom a saját cuccaim kapcsán, az például a londonos videó,
mert kvázi össze kell legúzni, mert úgy van, hogy elvileg maga a DaVinci-s projekt file, az azt hiszem a számítógépemen a belső hard drive-on van rajta. A londonos anyagok az előbb mutatott narancsárga Winchesteren vannak különállóan, még ez egymás egyébként, és ugye abból is dolgoztam, szóval, és ugye az első londonos videót az kb. 95%-ra vágtam meg, úgyhogy nem tudom, hogy mi van vele, én remélem, hogy össze tudom még valamennyire rakni. Hát ja, szóval nagyon sok cuccom így eltűnt, elveszett, nem tudom, őszintén megkérdeznétek, fejemhez tartanátok egy pisztolyt, felajánlanátok a világ összes pénzét, se tudnám megmondani, hogy mi nincs meg és mi van meg. Nem tudom föltérképezni, mondom, ez folyamatában fog kiderülni. Úgyhogy, ja, szerencsére a keddi videó az fölkerült még időbe a YouTube-ra. Még tényleg ezzel egymásról meggondoltam magam, mert hogyha nem, akkor az se lett volna meg. Tehát az egész mappa az így nincs meg. Semmi. Az összes lementett kép, videóanyag, animáció, maga kész videók, semmi. Az egész mappa így puff, 2 másodpercnyi Windows javítás után így huss eltűntek. Hát bazd meg. Na mindegy. Úgyhogy... Na jó, hát igen, nyilván a webcamos dolgaim is eltűntek, de hát ez már... Nem, a scripteket online írom. Nagyon régóta nem írok már külön Wordbe dokumentumba. Én izére szoktam Google-os... Van egy külön Drive mappám, amely benne van minden videós dolgom, úgymond. Meg a jövőbeli videókhoz is, meg úgy amúgy minden, és egyébként Google dokumentumot. Azt is küldtem el neked egyébként, Robi. Úgyhogy, ja, de hát meg a táblázat is minden online van. De, hát még, ja, hát igen, hogy belegondolom, nyilván ez volt az egy mázdi, de hát... Nem mindegy, úgyhogy most eléggé... Hát amúgy sem volt túl jó hetem, úgyhogy... Ez csak így kifejezetten megindította a dolgot. Jó, voltak azért így jó dolgok is a héten, de rosszak is voltak, tehát nyilván ez volt így a peak. Annyit tettem így operatívan az ügy érdekébe, hogy elvittem egy olyan szervizbe, egy olyan számítógép szervizesekhez, akik egyébként, akiket ismerek, több mint 5-6 éve így az ügyfelük vagyunk, így családi szinten. Nagyon sokat segítettek már, egyébként ők is rakták össze például a PC-met, ugye még mai napig is úgy fut, mint az álom. Nagyon szuperek, kedvesek, nagyon jól végzik a munkájukat. Azért nem mondom még el a nevüket, mert még folyamatban van a dolog, és nyilván, hogyha esetleg mondjuk nem tudom, nem jön össze, akkor nyilván nem akarok nekik ilyen kvázi rossz hírnevet generálni, bár ugye egyébként csak dicsérni tudnám őket. De mindegyről megvárom a végkifejletet, és ha esetleg valami történik, akkor majd nyilván fogok még majd valami tájékoztatást kérni, vagy mondani. Egyébként valamit írt a Robi. Oké. Köszi egyébként Noctus, örülök neki, hogy tetszett a videó. Meg annak is örülök, hogy tényleg amik kommentek jöttek, azok többségében pozitívak. Ja, úgyhogy legalább ez egy picit még tartotta bennem a lelkem, hogy legalább a videó az jól sikerült. Ja. Hát ez történt a héten. Ja, szóval most éppen szervizben van. Először szoftveresen megnézik. Hát laborban nem fogom vitatni, az több 100 000 forint, annyit nem ér. Úgyhogy megpróbálom szoftveresen így, vagy legalábbis ők megpróbálják szoftveresen visszahozni az életbe. Ma felhívtak egyébként, elmondták, hogy mi a helyzet. Azt még annyira nem akarom elmondani, mert tényleg még folyamatban van. Úgyhogy őszintén szóval csak reménykedni tudok. Ha pedig esetleg náluk nem tudnák megcsinálni, akkor még egy másik helyre el fogom vinni. Megnézem, hogy esetleg ez a másik hely valamilyen oknál fogva tud-e többet, vagy kevesebbet. És akkor megnézzük, hogy
ők talán tudnak valamit csinálni, de én első körben a jelenlegi kis szervizben megbízok, és megnézem, hogy mit tudnak kezdeni. Ja. Sad life. Így van. Ármin meg akarod csinálni az angol feliratot? Húha. Ja. Hát amúgy köszi srácok, hogy így megcsináltak a feliratot. Ja. Egy dolgot, ha már itt vagytok, bár még nem vagytok még sokan, már olyan szempontból azt hiszem 4 ember van itt, ha jól látom. A YouTube a héten 2 dolgot behozott. Az egyik az, hogy most július végétől 8 perc után is megadják a többi reklámot, tehát hogy ugye eddig 10 perces videók után adták meg a midrollokat, tehát ez a lejátszás közbeni reklámokat, viszont mostantól már 8 perc után adják meg, úgyhogy nem tudom, ez mennyire fogja megváltoztatni a tartalomgyártási piacot. Ki is raktam Insta Storyba, hogy készüljünk fel vagy hogy üdvözlök mindenkit a 8 perc 01-es videók érájában. Akik eddig azt csinálták, hogy mondjuk 6-7 percet csináltak valamit, és akkor azt még kihúzták 3-4 percnyi plusz, mit tudom én, hülyeséggel, fekete képpel, valamivel azért, hogy 10 perces lányom videós tudjanak több reklámot, tehát gyakorlatilag sárgára színezzék a lejátszósávot. Azok most valószínűleg még kevesebb effortot fognak berakni ezekbe a videókba, és ugyanúgy ki tudják majd húzni 8 percig akár a dolgot. Láttam, Robi, nem tudom miért küldözgeted, láttam, figyelem, de nem tudok vele mit kezdeni. Tudom, tiszta vagyok vele a YouTube-nak ezzel a dokumentumfilmes projektjével, de ezt most miért küldözgeted? Most tényleg nem értem egyébként, tehát hogy ez miért, vagy mire való, vagy nem tudom, mert tudom mi a projekt, azt nem magyaráz meg nekem, csak hogy miért küldesz be. Hogy érdekes. Hát nyilván érdekes, persze. Csak akkor legalább legközelebb írd hozzá, please, amikor beposztolsz linket a Discordra, vagy ide is, hogy srácok, azért küldöm ezt be, mert érdekes, ennyi. Csak már az, hogy bedobod a linket, ilyen semmi magyarázat, ez olyan random, mert én tiszta vagyok vele, hogy mi ez egyébként. Sajnálom, nekem HDD-s feszteség nem volt még szerencsére, viszont SD volt, ott általában sikerült részben visszanyelni az adatokat, de már rég volt. Viszont most így, hogy profik intézik, nem hiszem, hogy érne bármit is a szavam. Figyelj, ha van tipped, trükköd, bármi, akkor nyilván meghallgatom, de amúgy őket se tartom 110%-osan profiknak, nyilván hozzám képest asztrofizikusok, tehát hogy de vannak, ők inkább számítógép szerviz hivatalosan, csak van egy ilyen szolgáltatásuk, hogy adatvisszaállítás. Ők főleg szoftveresen tudnak ezzel kapcsolatban intézkedni, viszont nekik is van egy hatáskörük, tehát ők se tudnak mondjuk már egy bizonyos szinten túl jutni. Ők is maximum a legrosszabb esetben azt tudják, hogy elküldik másoknak egy laborba, tehát ilyen laboratóriumi körülmények között ugye a mágnesszalagokat megnézik, így gyakorlatilag azon keresztül visszahozzák az életbe, de azt már azt nem ők intézik, hanem például kiküldik, úgyhogy ők se, tehát ők nem dedikáltan, mert vannak cégek Budapesten, és meg biztos az országban is, de most nyilván csak Budapestre tudok fókuszálni. Budapesten is körülnéztem, mivel ugye nem történt velem ilyen, ezért nyilván nem tudom, hogy mi a piac, nem tudom, hogy működnek ez a dolgok. Körülbelül ilyen 10 céget végignéztem, így honlapok, mert minden szerint, hogy egyrészt hogy működik, milyen árak vannak, hol vannak, mit csinálnak, mennyi idő alatt, milyen feltételekkel, tehát nagyon sokat próbáltam kutatni, és még így se lettem okosabb. Találtam egy céget, akik egész ilyen jónak tűnnek, nem tudom, hogy mennyire lesznek hatásosak mondjuk. Úgyhogy majd ja. Majd eldől. Most próbálnak szoftveresen dolgozni rajtam. Ez ő hatáskörük. Tehát ők fizikailag például nem tudnának hozzányúlni szerintem, vagy legalábbis lehet, hogy nem. Lehet, hogy tudnának, csak nem próbálják, meg inkább elküldik ténylegesen azoknak, akik erre dedikáltan ezzel foglalkoznak. Egyébként azt hozzá, lehet, hogy mondtam már, de a lényeg az, hogy nekem tényleg soha semmilyen problémám nem volt. Nagyon sok helyen hallottam már, és nagyon sokszor az gyakorlatilag mint videós, kvázi mint kreatív
arc, vagy nem tudom, tehát ilyen, hogy mondják ezt, ilyen, nem is művész, de tudjátok, ez a... tehát ebben a szakmában nagyon-nagyon sok helyről kapom az arcomba állandóan, és egyébként 110%-osan jogosan, és soha nem kételkedtem ebben a dologban. Ugye van ez a mondás, hogy ami nincsen meg 2 helyen, vagy 3 helyen, az nem is létezik, ami azt jelenti, hogy mentsd az adataidat plusz helyre, azért, hogyha veszteség ér, akkor legalább meg legyen biztonság másolat. Ezzel totálisan egyetértek, és nekem is az kvázi az egyetlen mázlém, hogy például a munkahelyi dolgaim, az fönt van a felhőben, mert ugye azokat valahogy el kellett küldenem. Tehát, hogy ha ez nem lett volna, hanem ténylegesen csak ezt használtam volna, és még nem lett volna online küldés, akkor is akkor lehet, hogy még ennyire se lennének meg az adataim. Tehát az a 70 giga az így full kampec, tehát ez nem lenne meg. Most viszont még legalább a munkai cuccaim megvannak. A saját cuccaim sajnos nincsenek. Azokat nyilván nem mentegettem a fejbe, illetve például Varusszal beszélgettem, ő neki nemrég elromlott a számítógépében lévő HDD, amelyként magától megjavult, még ez az egy mázlia, és ő például előfizetett egy szolgáltatásra, ami azt tudja, hogy egy ilyen havidíjas szolgáltatás, ilyen pár dollár, és akkor fontosan szinkronizálja az adataidat föl egy felhőbe, és akkor ott tárolja. De hát nyilván, ezen annyira ki vagyok, szóval az a lényeg, hogy se a fizikai merevlemezek se megbízhatóak nyilván, és persze a felhők sem, mert ott meg mástól függsz. Azt egy cég birtokolja a te adataidat kvázi, és nem úgy értem, hogy most ők ezt látják, hanem csak ők azzal rendelkeznek. Tehát gondolj be, hogyha most a Google Drive, vagy a Google bejelenteni a mai nap, hogy bocs, leállítjuk a Drive szolgáltatást, mert nem tudom, veszteséges, vagy nem tudom, tehát ők simán megtehetik azt, főleg ASF alapján, vagy bármi alapján, hogy puff, egy csattintésre így le-shutdownnak mindent, és ott voltak fönt a fejőbe az adataidat, és nem tudsz vele mit kezdeni. Ott voltak, kész. Jó, nyilván még egy Google Drive azért csak lenne korrekt annyira, hogy oké, adunk mit 30 nap türelmi időt, és akkor ments le mindent a Drive-odról. Én ezt kinézem belőlük, de ők lehet, hogy még jó fejek és ezt megtennék, de azt is megtehetik simán, hogy egy csettintésre puff, leállítják az egész szolgáltatást, és volt adatod, nincs adatod. Úgyhogy ez, és úgy, hogy még fizetsz is érte, mennyivel a Drive-nak van fizetős verzió, hogy több tárhelyed van. Szóval igazából bármit megtehet bármelyik felhőszolgáltató, ott függsz tőlük. És egyébként a poén az, hogy pont egy hete még anyummal is beszéltem, hogy tökre beszereznék egy NAS-t. Ugye ez a NAS rendszer azt tudja, ez egy doboz, ebbe raksz ilyen satás, ilyen akár nagy, akár SSD-s méretű merevlemezeket, akár 2-t, 4-et, 8-at, amennyit akarsz, ez nyilván végtelen, idézőben végtelen hosszúságú is lehet, vagy nagyságú, de még beszéljünk egy ilyen 2 szlotosról például, ott 2, mondjuk ha beteszel 2 4 terás ilyen 3,5-es nagy satás HDD-t, akkor van olyan opciót, hogy mondjuk ha mind a 2 4 terás, akkor mondjuk összesen van 8 terád, és akkor ezt nyilván hálózaton keresztül el tudod érni, tehát még másokat is hozzá tudsz adni ez a hálózathoz, tehát még valaki más gépéről is eléri ezt a dolgot, vagy vannak olyan nasok, amik például online is elérhetőek, tehát még mit tudom én, elmész Kambodzsába, és ahol van internet, még onnan is rá tudsz csatlakozni, jó, nyilván szélsőséges, de értitek, ez változó, illetve a NAS-nak ugye az a kvázi fő tulajdonsága, hogyha még van 2 4 terás HDD-d, akkor meg tudod azt csinálni, hogy 4 terányi adatod van, vagy szabad helyed, és még ha valamit az egyik 4 terásra ráraksz, akkor azt átszinkronizálja a másik 4 terásra. Tehát ergo 2 helyen meg lesz neked az anyag, és hogyha az egyik HDD elromlik, akkor mindig megvan a másik. Illetve vannak ezeknek ilyen hibrid megoldásai, meg van olyan, hogy mit tudom én, kevesebb adatot, tehát nagyon sok megoldás van ennek a NAS-nak, de röviden tömören ennyi tud a NAS. És ezen gondolkodtam egyébként, hogy ilyet beszereznék, nem egy olcsó mulatság, ilyen 100 sok ezer forint csak maga a doboz, vagy maga az egység, maga a rendszer, és akkor még abba bele kell rakni ezeket, meg kell venni külön a HDD-ket, és azért egy 4 terás HDD az nem egy olcsó mulatság szintén, az is ilyen 50 000 forint körül van, szóval bőven kijöhetsz a végén egy ilyen 200 000 forintból, cserébe viszont lehet, hogy biztonságban lesznek az adataid. Ja, illetve még gondolkodtam egy annan is, hogy mit tudom én, SSD, de hát nem tudom, az a gond, hogy semmi se jó. Vagy függsz az online dolgoktól, vagy pedig függsz attól, hogy mechanika is elromolhat.
De mondom, nekem soha nem volt ezzel problémám, minden HDD-n tökéletesen működik, még az is, amire 2005-ös adatok vannak felrakva, a családi kis HDD-nk, az is ősrégi, még szerintem Stalin 2 kezével rakta össze azt a HDD-t, és még mindig működik, sem baja. Most is mert úgy van, egy archív felvételt akartam lekérni az egyik nyaralásunkról, hogy be tudjam rakni a londonos videóban. Nem, most belegondolva az lehet, hogy nem is lesz meg akkor így. Fuck, nem mindegy, ezt most realizáltam. Nem mindegy, akkor max újra leszedem, de hát... Szóval, hogyha nekem nem volt ilyen problémám, tudom, hogy Murphy törvénye, ami elromolt, az ő is fog romolni. Hát ennek most áldozata lettem, vagy nem tudom. Valószínűleg gyári hibás volt egyébként a HDD, de hát nem tudom miért pont 3 vagy 4 hónap után. Vagy nem, de hát már többi 4 hónapon vagyunk túl. De az érdekes, hogy mondom, de ugyanilyen volt ezelőtt. Tehát, hogy így annak sohasem baj nem volt. Na mindegy, ez egy tanulság volt, ezen túl jobban fogok figyelni az adataimra, illetve amikor kiraktam Insta Storyba, hogy valaki esetleg tud eljönni Budapest környékén valami adatmentős céget, akiknél voltak már, tehát nyilván most én is rá tudok keresni Google-ön, én is rá tudok keresni gyakori kérdéseken, kaptam már ilyen üzeneteket, akik csak így bemásolták a dolgot, hogy mi hülye, vagy nem tudsz Google-özni szinten, és de tudok, én is tudtátok nézni, itt inkább arra voltam kíváncsi, hogy ki az, aki már járt egy ilyen cégnél, és ki az, aki tud ajánlani, tehát még azt tudja mondani, hogy figyelj, én itt voltam, ez volt a problémám, ez a tapasztalatom a céggel, ilyen áron dolgoztak, ennyi idő alatt, jól csinálták, nem jól csinálták, tök mindegy, ilyeneket vártam volna, ehelyett kaptam gyakori kérdésekről bemásolt céget, ami gyakorlatilag, hogyha beírod Google-be egy adatmentés, akkor az első cég volt gyakorlatilag nálam, majd legalábbis a hirdetés miatt, hogy kidobta, akkor mit tudom én, ilyenek jöttek, hogy nem vagyok pesti, sajnálom. Hát most ezzel mit kezdjek? Vagy mit tudom én, nem tudom, mi volt hirtelen egy ismerősöm volt, aki egyébként próbált segíteni, ő jó arc volt, de ő se tudott így például céget mondani, ő inkább csak azt mondta, hogy így, ő inkább csak próbált kérdezni a helyzetről, hogy hát tud-e valamit segíteni még ilyenek, de hát nem mindegy ez. Ja, igen. Bocsi, kicsit visszatekerek, elnézést. Egyetértett Barnával. Az most nem tudom, mikor érted elnézést. Bocs, nem figyeltem a csetet. Olyan jól eldumálgatok itt. Raidet használok, én 2 felhő és 2 HDD-n tárolom az adataimat. Korábban én is szoftveresen próbáltam megoldani, de a fizikai arról én sem tudok semmit, max annyit, hogy szereltem már, a végeredmény az lett, hogy egy hangszórót csináltam elő. Acronis szoktam használni, az pont is jó is. Igen, az is. Oké, raid, igen. Oké, raid. Maximum megint egy ilyen volt London videót csinálni, szia, kösz. Mondta, hogy az adatok megvannak. Érdekes ízenek. Igen, egyébként egy dolgot elfelejtettem mondani a londonos videó kapcsán, hogy nyilván videófelvétel van, ugye ugyanolyan, mint például a Top 100 magyar videósnál, tehát a kamerára leültem és felvettem ugye a videót. Azzal kapcsolatban meg az megvan az SD kártyám még mindig. Tehát ezt nem töröltem le, már én általában ilyen lusta vagyok letörölni instant. Vagy nem is az, hogy lusta vagyok, csak nem szeretek instant letörölni dolgot, mert ki tudja, hogy még kinek kell, meg ilyesmi. Majd nem az, hogy kinek, csak hogy véleted, mikor kellhet még valami ilyesmi. Ez egymás, de én ebből a szempontból ezt a rendszert szoktam meg, hogy nem törlök instant SD kártyáról, hogyha megvan már valahol. Úgyhogy így elvileg a londonos videó meg lesz, nem tudom milyen formában, majd eldől. Úgyhogy ja, ilyen a hetem eddig. Ó, tényleg itt a munkalap, most kapcsolok. Oh, I see.
Jó. 3 mentés szabálya, hát igen. Jó, hát... Ja, hát oké. Tanultam belőle, ez van, megtörtént. Szerencsére azért nem történt nagy baj, olyan szempontból, hogy nyilván nem tűnt el mindenem például. Tehát még mindig megvan a nagy része az adataimnak. Az kérdéses, hogy mennyire, mert volt enni is, hogy még ezután se tudtam például beolvasni még PPT fájlt, meg ilyenek. Nem tudom mi az, ami például még hibás, vagy nem tudom, nem tudja olvasni, meg ilyenek, szóval meg nem tudom, tehát a Windows az mi a francnak van akkor? Nem tudom, miért van ez a javítás? Tehát, hogy mi az algoritmus, vagy mi a kód? Vagy nem tudom épészel felfogni, a Windows miért csinált ilyet? Miért kvázi kukulta meg az egész HDD-met? Mi az, hogy egy FileMap-a pont exeként kezel? Ez mi? De nem érdekel, hogy ez azért van recovery. Tehát érted, egy javító programnak az lenne a lényeg, hogy megjavítsa a programot, nem az, hogy 2 másodperc alatt 70 gigát eltüntessen, és még megbolygassa a rendszerét a dolgaimnak. Nonsense, tehát ez nincs. Fel fogom hívni a Microsoft Magyarországot, és meg fogom mondani nekik, hogy please, valamit csináljanak már szoftverre. Ja, meg ez a kedvencem, hát még ezen vagyok ki. Ugye kiraktam ezt az adatmentést, meg nyilván beszéltem, és az emberek nagy részének ez volt az első kérdés, hogy garanciális még? Hát most a garanciával kitörölhetem, hogyha eltűnt a 70 gigám, tehát hogy köszönöm szépen, visszakapom a pénzemet, ezért kicserélik, vagy nem tudom, de ettől függetlenül az a 70 gigám nem fogja visszahozni önmagát. Tehát hogy nem is értem, mi ez a kérdés. Persze garanciális, hát márciusban lett véve, hát 1 év garancia mindenre van általában. Hát nyilván, hogy van rá garancia. De még ha nem is lenne, akkor is tök mindegy. Tehát az a 70 giga eltűnt. Nem értem ezt a felvetést. Tehát, hogy most a Western Digital nem fogja kifizetni a 160 000 forintos laboratóriumi visszahozási díjat. Ők a garanciában azt vállalják, hogy maximum kicseréltetik, vagy visszaadják a pénzt kb. Főleg akkor nyilván, ha fizikailag sérül, gondolom, mert nem tudom, hogy így még ez, de gondolom csak visszafogadják, ha ilyesmiben. Nem is értem, hogy... Tönkretett egyszer a gépemet, hát igen. Ment annyira felhúztam, hát igen. Ja, úgyhogy igen, garanciális, de hát... nem is értem ezt a logikát, amikor és mindenki, ezt nem mondom, hogy mindenkinek, de a többségnek ez volt egybe a kérdése. Még Instagram sztoriba is minden, garanciális még. Igen, garanciális. És? Eltűntek az adatok. Most azt, hogy van egy papírom arról, hogy vissza tudom vinni, vagy visszakapom a pénzt, attól még az a papír nem fogja visszahozni az 50 gigát. Microsoft egyszerűen nem tud értelmes dolgokat csinálni vélemény szerint, és emiatt kacsingatok a Linux felé, ugyan egyszerűbb. Jó, hát most jöhetnek a Windows ekézések, én a Windows szeretem, használom, van Mac-em és azt is szeretem, használom, a Linuxot még nem használtam, de ismerem valamennyire, és tudom, hogy az is jó. Tehát tudom, hogy minden operációs rendszernek megvan a maga jó, meg rossz oldala, most ezt engedjük el, a Windows egyébként nem szar. Tehát, hogy a Windows egy jó szoftver, jól meg van csinálva, amúgy összességében, vannak hibái, mindenki tisztel vele, a Mac se tökéletes, Linux se tökéletes, semmi nem tökéletes, minden szar, vagy minden jó, tök mindegy, minden elromolt. Tehát, hogy most tök felesleges ekézni az egyik másik szoftvert, meg másik összehasonlítani. Mindegyiknek megvan a hibája, megvan a jó oldala. Most meg utólag még annyira sincs értelme. Tehát most attól, hogy van, mit tudom én, na jó is mondjam, tehát most ez nem fogja szintén visszahozni a 70 gigát, hogy most éppen milyen operációs rendszeren csináltam. Most függetlenül, hogy mi a helyzet, DJI-ker, Win plus Linux, ja. Dwellboottal használom a gépemet, Jézusom. Kivel az Apple Car. Hát ja.
Ja, 46 perccel live-olok a semmiről gyakorlatilag. Hát, meg őszintén szóval nem is tudom, hogy mit csináljak. Mert hogy őszintén szóval semmihez nincs kedvem. Maximum itt beszélgetni veletek, de... Ja, nem tudom. Most nem tudom, egyik játékos sincsen annyira erőm. Úgy tudom én. Videót vágni, programozni, Photoshop, ezekhez semmihez nincsen kedvem őszintén, szóval most annyira nullán vagyok amúgy ez egész héten. Nyilván bementem munkahelyre, megcsináltam a dolgaimat, de... Ja. Perfecto West, hát igen, nyilván. Brán OS. Így van. És akkor az én fejem lenne a töltőképernyő. Vagy a kis loading ikon. Jó. Egyébként amihez megjött a kedvem, mert nem most, hanem úgy általánosabb év, az a játékfejlesztés, de már bőven a live meg minden előtt. Már lassan 3 hete gondolkodom rajta, hogy úgy csinálnék egy játékot. Úgyhogy nem tudom, hogy ez meg fog-e valósulni valaha. Ja, így élő adásba lefejleszteni egy játékot nulláról. Milyen poén lenne. Brown Raid, mint energiaital, így van. Brown Juice. Az amik rossz hangzik, nem? Benne leszel Ágoston videójátékos, hogy ez kemény. Hát arra esküszöm nagyon kíváncsi vagyok, nem tudom, hogy lesz, mint lesz. Nice. Remélem azzal fog kezdeni a videó, hogy az streamemből ki lesz vágva jelent, hogy én erről az egészről beszélek, és tehát kvázi kontextust ad a dologról, és akkor onnan elkezdődik a dolog. Legalábbis gondolom, hogy valahogy így tervezte, aztán nem tudom, hogy végül mi lesz a végkimenetel. Most értestem róla, hogy elvileg a TikTok az meghalóban van. Így csúnyán fogalmazva. What? Last Vibe, YouTube, igen. TikTok getting banned. What's happening? The end of TikTok. Mégis mi a franc van? Ilyen izék vannak, live-ok. Ja, mit tudom? Én ezt tudom, hogy Amerikában gondolkodnak a bannon, de hogy... Ja, ezek vannak így. Érdekes. Most küldöm el neki ezt a kezdést, a VOD maradjon mi. Amerikában és Indiában. Ja, jó, hát ezt tudom, hogy lecsapják Indiába, de ezt meg hallottam az amerikai lecsapásról, és csak nem tudtam, ennek most már van hatása, vagy bármi. Csak most írta egy kolléganő, meg aztán ránéztem most is TikTokra, és durva egyébként. Csomóan live volnak erről elvileg. Jó, mondjuk aki valamennyire azért figyelte a TikTokos dolgokat, ezért tisztában van azért, a TikTok az ilyen kvázi kémprogram a kínai kormánynak, vagy legalábbis ezt nem tudom mennyire teória, nyilván személy szerint nem tudnám bebizonyítani, mert nyilván nem értek hozzá, én maximum csak másokra tudok hagyatkozni. Bár az, hogy az Anonymous hacker csoport osztotta meg Twitteren ezt a dolgot, hogy a TikTok az kvázi mindenhez hozzáfér, hát ez durva. Tehát amikor már az Anonymousra kezd, ez kemény. Bár ebbe is lehet valami érdek, vagy mit tudom én. De hát utálják a TikTokot, és ezért be akarják mocskolni, vagy ilyes. Most nem, jó, hogy nyilván ez csak szintén a teória, meg ilyen összeesküvés elmélet, szóval.
Most akarták karriert vele? Hát még nem késő. Jó, hát nekem meg van TikTok, most engem annyira ezzel rohadtul nem érdekel, hogy a kínai kormány éppen most mit akar velem kezdeni, mert ez van. Ennyire érted, a Google is lenyomoz, meg lehallgat, meg a Facebook is, meg nem tudom, minden lenyomoz, szóval mindegy. Engem annyira azért hidegen hagy ez a dolog. Lopják az adataimat, ez van. Csak hát ja, most az amerikai kormány, hát ez India bannolt, aztán utána az amerikai kormány most gondolkodott azon, hogy igazából csak felvetés volt, hogy lehet, hogy törlik. Csak elvileg most már valami történt az amerikaiaknál a TikTokkal, hogy valakiknél például lenullázódtak számok például, tehát ilyen nagyon durva. És most csomóan elvileg live-olnak erről, hogy most így ilyen apokalipszis van a TikTokon. Hát az vicci lenne, hogyha Amerikában így kiesne a TikTok. Akkor valószínűleg a vége is lenne a TikToknak úgy. Mert mindig Amerika a húzó erő. Most gondolj, sőt, szerintem a top 10 TikTokernek a nagy része az mind amerikai. Ja, hát igen, a Charli D'Amelio, a Lauren Gray, az Addison Rae, meg az összes ilyen arcok, ezek mind kuka. És ők kb. A legnagyobbak. Mind amerikaiak. Ja, nyilván, persze. Hát, hát srácok, őszintén szóval nem tudom, mit kezdjek magam, úgyhogy szerintem én lezárom a live-ot. Vasárnapra összeszedem magamat, aztán majd lesz valami. Meg megnézem, hogy mi az, ami még megvan, mi az, ami nincs. Még most fogok tudni ezzel foglalkozni maximum. Meg megnézni a londonos videót, hogy mennyire tölti be, meg ilyenek. Úgyhogy, ja, vasárnap találkozunk, 8-kor, és akkor majd valamit kitalálok addigra, úgyhogy... Ja. Spameljétek igazából már mém, úgyhogy nyugodtan. Majd fél év múlva találkozunk YouTube-on. Ja. Na jó van. Köszönöm, hogy itt voltatok. Vasárnap folyt köv. Hello! Ó, azt nem mondod komolyan, hogy pont most érkezett meg a Brute Test. Azt a mindenségit uram. Pont amikor lezárnám, akkor jönnek meg a Brute Test. Hát ez hihetetlen. Nem tudom, hogy Tibi Edo melyik őtök ír, de ez időzítés. Zseni. Mi a helyzet? Mr. Brute Test csapat. Mr. Mrs. Brute Test csapat. Vagy ilyen gender semleges. Jaj. Tibi 70 gigabájtnyi adatom elveszett egy HDD-mről. Ez történt egyébként. Szia Tibi. Tibi vagyok. Ja. Ez az egész hetem gyakorlatilag. Hétfőn eltűnt 70 gigányi adatom a HDD-mről, úgyhogy előtte soha sem bajom nem volt rá, de az előző Winchesterem is dettó ugyanaz a típus volt, másfél évig sem baj nem volt. De hát nyilván a Murphy törvények áldozata lettem, úgyhogy ja, meg hát a Windows diagnosztika és javítás szoftverének lettem áldozata. 2 másodperc alatt 70 giga az így puff, így az éterbe így, nem tudom, a null dimenzióba átszívódott, vagy nem tudom mi történt. Most épp szervizben van, úgyhogy elvileg dolgoznak rajta, de hát ja, hát nyilván így persze utólag már igen. Annyi egyébként a munkai dolgaim miatt volt, hogy ez érdekes, de szerencsére ott a legtöbb dolog fönt van a cloudon, úgyhogy kvázi 2 helyen azért megvoltak a cuccaim, úgymond. Tehát emiatt se ért akkora nagy veszteség, de hát azért mégis 70 giga eltűnt a 240-ből, úgyhogy most éppen próbálják visszahozni az életbe. Nyilván laborban nem fogom elvitetni, mert azért annyit nem ér 160 000 forint miatt. Úgyhogy beszarok. Jó, hát nyilván megértem, hogy a szakértelem meg minden, de úristen. És nyilván a garancia azt nem állja. Persze nyilván. Ja igen, Tibi, ezt nem is mondtam. Ráfuttattam. Jó, röviden elmondom neked, hogyha még itt vagy. 240 giga volt egyébként a foglalt hely, és annyi, hogy az egyik, gyakorlatilag a munkahelyi mappámat nem tudtam megnyitni, minden más körülötte igen, és ezt átírtam a partíció betűret, megnézni, hogy hát az ráfrissít, nyilván nem. Aztán ráfutottam a Windows diagnosztikát, és az megoldotta azt a problémát, meg tudtam nyitni a mappát.
csak közben amúgy a mappán belül elég érdekes dolgok történnek, illetve úgy unblock a Winchesterben. A munkahelyi mappán belül az egyik mappát például exe file-ként kezelte. Mert hogy úgy érzékelte, mint egy fájlt. Mert ugye úgy szoktam nézni ezt a dolgot, hogy típus szerint csoportosítom a dolgokat, és akkor voltak a file mappák, és fölötte az egyik file mappa, mint file-ként volt kezelve, és akkor amikor duplán rányomtam, akkor kiírta, hogy milyen alkalmazással akarom megnyitni ezt a fájlt. És ez egy file mappa. Egyébként azt hozzátenem, hogy vírusos dolgok, meg torrent, meg ilyesmi abszolút nálam már nem játszik, úgyhogy én tényleg mindenre figyelek, hogy hogy mondják ezt, a eredeti helyről töltsek le, tehát tényleg vírusos hely, és meg torrent, semmilyen nem volt egyébként a Winchesteren, úgyhogy ez nem indokolná ezt a dolgot. De minden a lényeg az, hogy ráfutottam ezt a Windows javítást, és ezzel, ami egyébként gyakorlatilag 2 másodperc alatt is tornózott 70 giga anyagot, és ráadásul még jó párat meg is kukult, tehát gyakorlatilag mit tudom, ilyen prezentációs fájlokra rányomtam, és akkor kiírta a PowerPoint, hogy hibás a fájl, javítsa meg, rányomtam, aztán nem jutottam meg nyilván, úgyhogy közben egyébként hello, Svedver, szia. Lesz róla a videó, yes, kis spoiler. A Slud. Na, akkor ilyen tökéletes. Tibi, hogyha ilyen izére csináljátok meg a cloudos videót, ilyen teleshopos paródiára, akkor én szeretnék lenni a fekete-fehér videóknál. Hogy ha nem szeretnél ilyen gyökér lenni, és akkor ott tökéletesen szerepelnék ebbe a dologba, úgyhogy vállalom a szereplést, vállalom a következőjénket. Úgyhogy kösz szépen, hogy itt voltál, Tibi, egyébként. És szép estét neked és nektek is. Úgyhogy köszi, hogy itt voltál. Marketinges Dani volt. Arvindul 15 a pályázaton. Gondolom izével indultál, természetfilmmel. A jó öreg Broad Test pályázatok. Na jó van, srácok. Pont most lesz kereken 1 órája, majd mindjárt streamelek. Szerintem pont kereken 1 órakor le is fogom lőni a live-ot, úgyhogy még van kb. Fél percem, úgyhogy nagyon lassan, de kiköszönök. Köszönjük, hogy itt voltatok. Vasárnap 20 óra lesz live. Összeszedem magam, és akkor nyomunk valamit. Akár közösen, akár én nyomok valamit, aztán nézzétek, ahogy szoktunk, meg ilyenek, úgyhogy ja. Szóval, köszönjük, hogy itt voltatok. Szép estét, sziasztok, hello és hello.